Sziasztok! Régen találkoztunk már ilyen hosszabb videós formátumban, egészen pontosan nyár elején. Szerettem volna nyáron több videót készíteni, meg gondolkodtam egy-két ismételten hétvégi vlogban, mint amilyen az előző is volt, de az az igazság, hogy ez a stabil 35 és 38 fok engem eléggé kiüt, úgyhogy nagyon-nagyon vártam az őszt, és leginkább nagyon-nagyon vártam az őszi időt. Viszont nem csak az időjárás az, ami miatt vártam az őszt, hanem amiatt is, amit az előző videóban is mutattam nektek, mégpedig folyamatosan készültek nyáron a termékeim, illetve a termékeimhez az illusztrációk, amikből most már egy jó adag rendelkezésre áll. Aki egyébként követ Instagramon, az már tisztában van azzal, hogy mik azok, amikre készülök az őszi vásárszezonra. Az én vásárszezonom az most vasárnap fog elkezdődni Szegeden a Bödön piacon. Úgyhogy ha valaki Szegedről néz, akkor már valószínűleg túl vagyunk rajta, mert ez a videó jövő héten fog kikerülni, ugyanis ebben a vlogban a vásárra való felkészülésemet, az őszre való hangolódásomat, illetve magát a vásárt fogom majd megörökíteni. Illetve, ha minden jól megy és a tervek szerint alakul, akkor lesz holnap, vagyis szombaton egy kis mini portfólió fotózásom, vagy brand fotózásom, vagy nem is tudom, hogy ezt konkrétan hogyan hívják. Egy kedves ismerősöm, vagy hát mondhatom, hogy igazából barátom elvállalta, hogy készít rólam néhány hangulatképet, portréképet, ahogy éppen dolgozom, vagy úgy csinálok, mintha dolgoznék. Nem titkolt szándékom, hogy ezeket a képeket később social felületeken is fogom használni, illetve még egy nagyon-nagyon izgalmas háttérinformáció, hogy az ősz folyamán meg fog újulni a weboldalam, és ahhoz is igényeltetik néhány új, frissebb és egy kicsit profibb fotó, ami jobban tükrözi a személyiségemet is, illetve azt is, amit a munkámmal képviselek. Ma egyébként nagyon korán keltem, mert szerettem volna kimenni a piacra lisztet venni. Aztán miután hazaértem, gyorsan takarítottam egyet, mert már nagyon érett a lakásban a porszívózás. És meg is éheztem közben, mivel hogy magamhoz képest korán keltem, így magamhoz képest korán reggeliztem, úgyhogy készítettem magamnak egy kis uzsonnát, meg egy kis teát, úgyhogy most megpihenek. És utána a nem túl rövid teendő listámról fogok pipálgatni pontokat. Kell válaszolnom néhány e-mailre. Ha lesz időm, akkor ránézek még egy illusztrációra, amit a tegnapi napon rajzoltam meg, és ilyenkor szeretek egy másik napon friss szemmel is ránézni, de igazából erre még akár hétfőn vagy kedden is lesz időm. Meg kell terveznem a vásáros asztalomnak a kinézetét, ugyanis mikor legutóbb voltam vásáron, az a kiskertpiac volt, és ott egy egészen más méretű és más arányú elrendezésű asztalon árultam. Úgyhogy most ki kell találnom, hogy az új, vagy hát ugye ezen a bödönpiacos asztalméreten hogyan fogok elférni. Aztán össze kell készítenem, vagy hát szeretném összekészíteni azt a vásáros pakkot, amit majd vasárnap vinnem kell, hogy amikor indulunk, akkor csak fel kelljen kapnom a kis ládámat, és minden benne legyen, amire szükségem van. Illetve össze kell készítenem egy fotózós pakkot is, ugyanis oda is szükségem van azért egy-két vázlatfüzetre, eszközre, amit vinni szeretnék, amik az álfotós dolgozáshoz szükségeltetnek majd, hogy megfelelően prezentáljuk, hogy mit is csinálok, hogyha dolgozom. Na de most akkor én megtízóraizom, és aztán előbányásszuk először válaszolok az e-mailekre, és utána előbányásszuk a vásárlókellékeket. Hát igen, ez itt a szolid kis kuplerája az asztalomon, amit először el kell pakolnom, és csak utána fogok nekiállni e-maileket nézni.
minden e-mailt megválaszoltam, úgyhogy jöjjenek a vásárelőkészületek. Ő itt a kis csini listám, és mielőtt elkezdenék itt rendezkedni, megmutatom nektek a termékeket, illetve megmutatom az illusztrációkat is. Mert lehet, hogyha egyszerűbb lesz, hogyha igen, idehozom az állványomat, ami eddig ott volt, és akkor úgy két kézzel tudok pakolászni. Na tehát, ezt innen elrakjuk. Először is ő itt az a mappám, amiben azok az illusztrációk vannak, amiket az új termékeimhez kezdtem el csinálni. A színtervek, ez egy tavaszi matricaív, ez is színterv, és akkor, hát az van, hogy mikor utoljára mutattam őket, akkor még ilyen ceruzavázlat volt mind. Azóta annyi változott, hogy a kávét, a teát, meg az őszt megfestettem, és elkezdtem megfesteni az őszi könyvet is, viszont ezen a ponton rájöttem, hogy ha megfestem, tehát hogy ahelyett, hogy haladnék az utómunkázással, meg a termékek összerakásával, még eltöltök egy hetet azzal, hogy megfestegetem ezt, meg megfestegetem ezt, akkor nem lesz időm összerakni még az sem, ami készen van, mert hogy ugye más munkáim is voltak emellett, úgyhogy végül, igen, ők itt a további színtervek, úgyhogy végül ez a festés projekt, ez itt ezen a ponton abba maradt. Egyébként most annyira nagyon így, hogy jött az ősz, meg a hűvösebb idő, nagyon-nagyon van kedvem őszi témájú dolgokat festeni. Múlt héten például csináltam egy őszi esküvői meghívót, amit szintén nem mutathatok meg sajnos, már a nyomdában van, és őszi leveleket kellett hozzá festenem, és annyira jó volt, úgyhogy most nagyon-nagyon bennem van ez a hangulat, hogy ilyeneket szeretnék festeni, viszont közben előre is kell gondolkodnom, mert hogy térre is szeretnék terveket, és térre is szeretnék termékeket, és térre is szeretnék illusztrációs termékeket, úgyhogy el kell kezdenem hupelyheket, meg fenyőágakat is rajzolgatni, amihez szintén van kedvem, meg van egy csomó ötletem, csak olyan jó néha abban vagyis, hogy nem csak, hogy néha, hanem általánosságban olyan jó abban az évszakban lenni, amiben éppen vagyok. Na mindegy. Úgyhogy ők itt az akvarelpak, és akkor mutatom a termékeket. Egyszer van egy füzetes dobozom, ami indulás volt, hogy szerettem volna csinálni. Ők itt a füzeteknek a címkéi. Ilyen kétoldali ragasztót rakok az egyik oldalra, és akkor így körbe fogja ölelni a kis füzetet, és akkor ott megragasztom a hátulján. Ezt még meg kell csinálnom, mert ezek a pici mini füzetek csak most érkeztek meg a nyomdából. Na mindegy, mindjárt haladjunk sorban. Szóval, maga az induló ötlet az volt, hogy szerettem volna A5-ös méretű füzeteket, amik ilyen csempemintásak. És a csempemintákat is mutattam már korábban. Ez egy külön mappában van. Igen, itt is van olyan, amit szerettem volna megfesteni, de nem történt meg. Szóval ők voltak az induló csempeminták, és akkor ezeket beszkenneltem, kivagdostam, szerkeszthető állapotba hoztam, és belőlük születtek meg terülő minta formájában a csempemintás füzetek. Ő egy sima füzet, amit hát munkafolyamat során olvasásnak neveztem, bár csak azért, mert ugye negyedik témának az olvasást szántam, de egyrészt az olvasás nem is készült el, másrészt annyira nem kapcsolódik az illusztrációja az olvasáshoz. Na hát most jobban fókuszál, de kékesebb lett, na mindegy. Szóval van egyszer ez a minta,
Aztán van egyszer ez a kifejezetten őszi. Van egy teás. És végül pedig van egy kávés, amiből hát teljesen meg vagyok rajta lepődve, de hogy igazából csak egy darab maradt. Ebből is négyet vartam mindegyikből, mert úgy gondoltam, hogy azért óvatos duhaj vagyok, és akkor majd meglátjuk, hogy mennyire fog nektek tetszeni. Meg amúgy is csomó más termék is készült még mellé. És a kávés az már azelőtt elkelt, hogy piacra mentem volna vele, úgyhogy lehet, hogy mivel, hogy egyébként nagyon tetszik mindenkinek, így lehet, hogy ebből még az elkövetkezendő 2 hétben után kell gyártanom, mielőtt október 6-án mennék a kiskert piacra. És akkor, amikor megrendeltem ezeket a belív papírokat, akkor a vágás, ahogy ilyen, azt hiszem, hogy 70x100-as ívből vágják ki nekem ezeket az A4-es íveket a belívhez, és mikor ezt megrendeltem és kiszámoltam, hogy hogyan vágják az íveket, akkor jöttem rá, hogy van ennek egy ilyen leeső csíkja, ami teljesen alkalmas méret arra, hogy ilyen mini méretű kis füzet készüljön belőle. Úgyhogy ezen felbuzdulva készítettem néhány mini füzetet, amik ugyanígy ilyen pamutcérnával, vagy mi ez, pamutfonállal van megvarva a gerincük, ugyanannyi oldal, tehát ugyanúgy 60 oldalas, és ugyanazok az illusztrációk vannak rajta, csak nem ilyen csempe mintában rendezve, hanem csak így önállóan, tehát ő a natúr mintás. Van még itt is őszös, teás, kávés, és belőlük aztán végképp limitált a példányszám, mert hát limitált mennyiségű volt a leeső papírom, illetve az történt, hogy elküldtem a nyomdába kinyomtattatni ezeket a borítókat, és a hátulján a logózásom a 4-ből 3 mintán félre volt így oldalra csúszva, mert figyelmetlen voltam. Úgyhogy első körben azért is nincsenek ezek becsomagolva, mert első körben csak ennyi füzetet tudtam levarni, ugyanis újra kellett nyomtatni a borítót. Viszont én menthetetlen újrahasznosító vagyok, és én nem szeretek kukába dobni dolgokat, és ha már itt voltak ezek a borítók, akkor úgy voltam vele, hogy miért ne születhetne belőlük még valami. Úgyhogy így születtek meg a mini spirálos füzetek, ami nem lesz feltétlenül egy állandó termék, mert ezt így a szükség szülte, de hogyha népszerű lesz, akkor lehet, hogy elgondolkodom rajta, mert egyébként tök jó táskába dobható mérete van. Úgyhogy én is elcsábultam, hogy esetleg használjam, de már így is annyi füzetet és jegyzetet, tömböt és naptárt használok, hogy igazából nincsen szükségem még egy spirálos jegyzetfüzetre is. Na mindegy, úgyhogy így készültek el ezek a mini spirálos füzetek, viszont minta tekintetében annyi a különbség, hogy sima nincs, mert ugye a sima az jól sikerült, és hogy ebből a 3-ból, a kávéból, a teából, meg az őszből, amit elrontottam, azt gyártottuk újra spirálos füzetformátumba. Úgyhogy itt vannak ők, és akkor őket már szintén becsomagoltam. Na, ennyit a füzetekről, kicsit bőlére eresztettem, de úgy gondoltam, hogy azért ez így érdekes lehet, hogy nem minden megy mindig terv szerint és egyenes vonalban. A másik termék, amit egy kicsit már elspoilereztem, meg hát nyilván aki követ Instagramon, annak annyira nem nagy meglepetés, meg tulajdonképpen már a Meskán is beszerezhetőek, szóval hogyha nem tudtok, vagy nem szeretnétek vásárra jönni, akkor Meskán is meg lehet őket vásárolni. Ugye őt már én beavattam és használom. Azok a jegyzettömbök, ők A6-os méretűek, 50 lapból állnak, mindegyik lap illusztrált, mindegyik lapon ugyanaz az illusztráció van, mint a kezdő oldalon, és hát belőlük nagyon sok mintát készítettem, úgyhogy olyanok miatt is egyébként érdemes engem Instagramon követni, hogy így meg szoktam osztani néha a munkafolyamataimat, főleg amikor ilyen látványosabb dolgokat csinálok, és itt például segítettetek nekem Instagramon kiválasztani, hogy mik legyenek az induló
jegyzettömb illusztrációk, és akkor így született meg a kávé, a klasszikus kotyogóssal, bár megmondom őszintén, hogy ha ezek működőképesek, és szeretni fogjátok őket, akkor valószínűnek tartom, hogy bővíteni fogom a palettát, és a kávésból is, meg a teásból is többfélét is fogok majd készleten tartani. Rövid ugye a teás, amit én is használtam. Akkor van egy bogyós jegyzettömb. Egyelőre ez az, ami a legnépszerűbbnek bizonyul, mert ez az, ami már volt, aki online is rendelt. Van gombás jegyzettömb, amiből, hát ezt a piros-barnát választottátok, úgyhogy a piros-barna került gyártásra, viszont volt egy zöld-szürke verzió, ami az én szívem csücske, bár lehet, hogy csak az arculati színeim miatt, úgyhogy szerintem, ha lesz még több gombás, akkor az majd a zöld-szürke lesz, illetve ugye a tökös jegyzettömb. És akkor ennyit a jegyzettömbökről. Ami pedig egy visszatérő dolog, teljesen új kiszerelésben és felállásban, vagy hát annyira nagyon nem sok mindent változtattam rajta, de most már úgy gondoltam, hogy azért érdemes finomítani egy kicsit a matrica íveimen, azok, hát lelőttem a poént, szóval a matrica ívek. Készült belőle teás, kávés, faleveles, bogyós dísztökös, illetve gombás. És ami a különbség korábbiakhoz képest, hogy volt ugye tavaly tavasszal ezzel a kalligráfiás, kézírott kalligráfiával kísérleteztem, hogy azzal írtam fel. Nem túl időhatékony kézzel írt kalligráfiát felapplikálni egy matricaív tetejére. Aztán előtte volt, amikor nagyon hasonló betűstílusban szintén akvarellbetűk voltak. Ezeket a betűket például úgy csináltam, hogy megfestettem az összes betűt, beszkenneltem, körbevágtam, és akkor egyesével raktam őket egymás mellé. Ugye eleinte mindig megfestettem azt a szót, vagy azt a szókapcsolatot, ami felkerült a matricaív tetejére, ami hát szintén nem volt túl időhatékony, és akkor utána döntöttem úgy, hogy megfestem az összes betűt, és akkor most jött el a pillanat nyáron, hogy szintet léptem, és terveztem magamnak egy betű családot, kifejezetten a matricaív címekhez, és akkor így már nem kell sokat vesződnöm és szenvednem, hanem fél pillanat alatt csak beírom a megfelelő címet, kicsit beigazítom a betűket, hogyha arról van szó, és készen van a matricaívnek a fejléce, úgyhogy már csak rendezgetni kell meg ilyenek, és akkor nyilván ami fontos információ, de szerintem aki matricaíveket használ, az tisztában van vele, hogy ők egyesével körbe vannak vágva, és le lehet őket egyesével szedegetni az ívekről. Na, hát ezek azok a termékek, amikkel készülök a piacra, úgyhogy most a biztonság kedvére megnézem, hogy mekkora az asztalméret, amire rendezkednem kell, és akkor ezt a rendezkedést fogom megmutatni. Na, hát az asztalméretünk az 180x50 cm. Na jó, hát megmondom őszintén, hogy ennél sokkal kisebb volt a kiskertpiacos asztalom, ami egyébként full elég volt akkor éppen, és hát most is ez bőven elég lesz, úgyhogy egyébként is terveztem, de most már biztos vagyok benne, hogy kell valamilyen dekorációt kitalálnom, hogy ne tűnjön üresnek az asztalom. Hogy jobb ötlet lett volna minden alkatrészt és elemet, ami szükséges ehhez a vásári asztalhoz,
ha előkeresek még mondjuk tegnap este, ugyanis van egy ilyen edényfedő tartó fa szerkezetem, amit igen földön keresek, és sehol nem találom a lakásba. Valahol lennie kell, viszont céljegyzet, legközelebb, mikor eldugdosom a vásáros kellékeimet, mert jó ideig nincs rájuk szükségem, akkor írnom kell egy kis irányvezetőt, vagy nem tudom, valamit, hogy tudjam, hogy hova raktam őket. Megvan! Na, így vess majd az asztalon más szemszögből. Jöjjön az összepakolás, illetve hogyha már összepakolás, akkor összerendezem azt is, hogy minden nálam legyen, amire szükségem van. Nagyon felkészületlennek érzem magam, mert a gesztenyéknek a javát sem találom. Emlékszem rá, hogy egy ilyen csokis bombonos dobozban voltak elrakva, és megtaláltam az összes termésdíszt, egy befőttes üvegnyi fahéjat, minden potpurit, az összes karácsonyi dekorációt, meg minden őszi elemet, csak ezt a doboz gesztenyét nem, bár azon gondolkodom, mivel hogy már évek óta nem csináltam ilyen üveggömbetett gesztenye dekorációt, hogy lehet, hogy pár évvel ezelőtt, mikor csináltam egy koszorút, ezt a koszorút, akkor lehet, hogy felhasználtam az összes gesztenyét, amit az évek során felhalmoztam, úgyhogy lehet, hogy azért nincsen annyi gesztenyém. Van viszont egy kis dióm, és úgy gondolom, hogy azért abból is ki lehet majd hozni valami dekorációt. Úgyhogy egyelőre ezeket eltettem. Most annyiban módosult a kis kupja, amit csináltam, de majd megint újra rendet kell pakolnom, de hát ilyen az, amikor az ember éppen nagy munkálatokban van, hogy van egy ládám, ami teli van termékekkel, és nagyon boldog vagyok, mert sikerült egy ládába belesúfolni az összes terméket, meg az összes olyan alapeszközt, aminek mindenféleképpen ott kell lennie az asztalon. És lesz egy kisebb cipős dobozom, amiben pedig a szükséges dolgokat viszem el, mint például a nyugtatömböket, a kártyaolvasót, mert hogy bankkártyával is lehet nálam fizetni, illetve a dekorációt, amit az asztalra szánok. És akkor így ez a két doboz már ilyen kb. 90%-osan itt van a padlón, majd mindjárt megmutatom őket. Ja igen, és van egy harmadik kupacom. A harmadik kupac pedig itt az asztalomon van. Ezek azok a dolgok, amikkel még feladatom van. Az egyik például a kis képkeret, amiben az árlistán fog kerülni. Ez most éppen a nyomdában van, majd az emberem fog érte elmenni délután, mikor tart majd hazafelé. De a biztonság kedvéért szerintem rá fogok délután, mielőtt még ő elindulna, telefonálni a nyomdára, hogy tényleg készen vannak-e, vagy készen van-e ez az árlistám, meg a kis árkártyáim, mert ha nincsenek, akkor nekem kell kinyomtatni itthon, ami szintén megoldható, hiszen ezt is itthon nyomtattam, viszont itthon csak ilyen kis fekete-fehér nyomtatóm van, és csak fénymásoló papírra tudok nyomtatni, viszont annál egy picit esztétikusabbat és egy picit szebbet szeretnék, de azt hiszem, hogy ezt a békát le tudom nyelni, hogy ha mégsem a tervek szerint alakul, akkor
nálam van még ugye a kártyaolvasó, amit mondtam az előbb, mert ezt fel kell tölteni ahhoz, hogy használni tudjam majd, úgyhogy ez a holnapi nap folyamán majd töltő lesz, tekintve, hogy ma péntek van, nem tudom, hogy mondtam-e már, hogy ma péntek van, illetve itt vannak a frissen elkészült minifüzetek, meg a minifüzetekhez a szalagok, mert hogy őt még be kell csomagolni. Ja, és még egy dolog, mert szeretném vinni ezt a fényfüzért, viszont ő most pillanatnyilag így működik, nem tudom mennyire látszik, hogy csak ilyen fényvillanásai vannak. Annyi történt, hogy le kell benne cserélni az elemet, mert valószínűleg kifogyott, azért így az őszi-téli időszakban elég sok ilyen hangulatfényt szoktunk használni a lakásban. Úgyhogy igen, most így próbálok mindent kupacokba rendezni, aztán becsomagolom a minifüzeteket, és akkor nekiállok összepakolni azokat a holmikat, amiket holnap délután a fotózásra szeretnék magammal vinni, hogy az is készen legyen, és akkor igazából ahhoz lesz majd egy harmadik doboz, illetve hát egy negyedik kupac itt körülöttem, és akkor így, hát nem akarom megmutatni az egész nappalinkat, de azért szerintem elképzelhető, hogy tekintve, hogy nincsen irodám, csak egy irodasarkom, így igazából az egész nappali a munkaterületem, úgyhogy most mindenhol van minden. Viszek magammal egy füzetet, amit most gyártottam. Ez egyébként egy hibás füzet, mert a varrásában is van egy pici esztétikai hiba, bár az annyira nem feltűnő, viszont picit elcsúszva rendeztem össze a borítót meg a belíveket, úgyhogy ez nem annyira tökéletes, viszont a fotókon attól függetlenül még jól fog mutatni, mert nem így telivel mutogatom majd, hanem csak mint kiegészítő elem lesz velem. Illetve még szükség lesz egy olyan vázlatfüzetre, amiben úgy tudok csinálni, mint hogyha belefestenék. És erre szerintem ez az akvarelles lesz a legalkalmasabb, mert ebben van a legtöbb minden. Szükségem lesz egy olyan vázlatfüzetre, ami úgy néz ki, mintha éppen belerajzolnék. Annak is itt kellene lennie. De miért nincs itt? Igen, ő lesz az. Ő már egy kicsit viseltes, viszont ő nyitva lesz majd valamelyik szimpatikus oldalon. Hát érdemes lesz ezt most kiválasztanom. Úgy legyen ez. És akkor úgy tehetek, mintha őt rajzolnám, vagy éppen ebbe rajzolnék. Illetve neki van egy kisebb verziója, ami sokkal szebb, úgyhogy ő lesz az, amit a kezembe tudok fogni, ha arról van szó. Van egy régebbi bullet journalom, ami zöld, úgyhogy ezért viszem magammal, mert zöld. Akkor amire még szükségem lesz, egy viszonylag dekoratív toll, egy viszonylag szép ceruza, ecsetek, amik így szépek, meg amiket így körülbelül használni szoktam. Vinni fogok magammal egy vízes poharat, hogy beleöntöm a vizet, mint hogyha éppen ebben mosnám az ecsetet. Illetve el fogom vinni az egyik
a linki palettámat, mégpedig ezt, mert ez egy kicsit jobban mutat, majd a papírt azt itt hagyjuk belőle. Illetve el fogom vinni a kis kerámia palettámat is. A kis szép szeretem. Tök jól néz ki így is, nem? És akkor ő átkerül van még bele dolgom pakba, mert őt el kell mosni. Őket viszont így egyelőre el tudom rakni, úgyhogy szükségem van még itt. Nagy nehezen kiszenvedtem magamból a jövő heti menüt, meg a bevásárlólistát. Aztán meg is ebédeltem. Most egy délutáni kávé mellett próbálok egy kicsit újjáéledni és összeszedni a gondolataimat, mert úgy érzem, hogy ma annyira nem vagyok toppon, bár ez az egész hétre jellemző volt, úgy nem igazán ment a koncentrálás, meg nem igazán ment így betartani az ütemtervemet, pedig most úgy érzem, hogy ugyan sok dolgom van, de hogy mégsem annyira szoros, tehát hogy inkább úgy van sok dolgom, hogy több olyan feladatom van, ami több időt igényel, és így nem arról van szó, hogy így egymás után kell ide-oda kapkodnom a figyelmemet, hanem inkább arról van szó, hogy egy nap 2 vagy 3 olyan feladat mellé kell leülnöm, ami azt igényli, hogy órákat fölötte üljek. Ez most valamiért nehezemre esik. Ez is majd megváltozik. Valószínűleg az sem segít, hogy egyébként párhuzamosan sok minden történik, vagy hát, hogy több munkába, több feladatba vagyok benne egyszerre, de másrésztről meg ez egy teljesen természetes állapot, hiszen nem minden projekt olyan nagy, hogy kitöltsön heteket vagy hónapokat a munkanapjaimból, úgyhogy ehhez is alkalmazkodni kell, de nem panaszkodásnak szántam, vagy ilyesmi, csak gondoltam, hogy megosszom, mint érdekesség. Úgyhogy én, aki nem kávézik, most mégis kávézom, mert a korai kelés, meg ez az összeszedetlenség így abban tetőzött, hogy most legszívesebben így elnyúlnék a kanapén szuntízni egyet, főleg így ebéd után, de nem szeretném. Vegyük is számba, hogy hol tartok. Nagyon sok mindent kipipáltam egyébként a listámon, úgyhogy még az is lehet, hogy a fürdőszoba takarítás is bele fog férni, mielőtt hazaér az ember és elmegyünk vásárolni. Befejezem a vásárospaknak az összerakását, vagyis pontosabban összecsomagolom a pici füzeteket, meg keresek elemet, és kicserélem az izzósorban. Ja, hát igen, és persze még fogok egy kicsit dolgozni, mert az illusztrációval, amiről beszéltem, még nem foglalkoztam, de már nincsen sok hátra, szóval maximum egy ilyen fél órás feladatom van még vele. Igazából az van még, hogy még egy ilyen kis kulisszatitkot eláruljak, hogy éveken keresztül, vagyis hát igazából körülbelül ilyen 8 éven keresztül mind olyan helyen dolgoztam, ahol pörgetni kellett a munkát, és nem volt idő arra, hogy az ember friss szemmel, 1-2 órával, vagy akár 1-2 nappal később újra visszanézze azt, amit szerkesztett, illetve nem volt idő arra sem, hogy tologassuk a vonalakat, meg igazgassunk dolgokat, tökéletesítsük, ami egyrésztről nem volt, tehát olyan értelemben nem volt negatív, hogy nem is mindig olyan feladataim voltak, amik ezeket
az aprólékosságokat igényelték volna, viszont nekem megvan a saját igényem arra, hogy olyan feladatokat végeznek, vagy olyan feladatokkal bízzanak meg engem, amik viszont igénylik ezt a fajta maximalizmust, és igénylik ezt a fajta precizitást, lehet, hogy a precizitás a legjobb szó, úgyhogy emiatt, ha lehetőségem van rá, és olyan típusú feladatok találnak meg, vagy olyan felkérést kapok, akkor mindig bele szoktam számolni a munkaidőbe azt a lehetőséget, hogy legyen opcióm legalább, ha más nem, legalább a vége előtt, tehát a leadás előtt egyszer átnézni friss szemmel is azt, amit készítettem. A friss szem az igazából azt jelenti, hogy másnap, tehát hogy vagy aznap délután, vagy este, tehát hogy amikor valami teljesen mást is csináltam utána, vagy pedig akár egy alvással később, tehát hogy gyakorlatilag aludni rá egyet, és utána reggel megnézni még egyszer. És ez az illusztráció, vagy illusztráció csomag, vagy nem is tudom, hogy nevezzem, mert igazából egy illusztráció, aminek készülni fog 3 mutációja, meg néhány színvariációja. Szóval ez az illusztrációs feladat, ez például már olyan értelemben készen van 95%-ban, ha minden százalékokban számolok. Szóval olyan értelemben már készen van, hogy megrajzoltam, az elemek viszonylag fixek, nyilván még az ügyfélnek is rá kell mondania az elment, hogy ő is így gondolta, és passzolni fog ahhoz, amihez szánni fogjuk. Viszont még a színeken picit gondolkodni szeretnék, meg valamilyen prezentálható formátumba szeretném ölteni, tehát hogy igazából beledobom majd egy ilyen lapozós PDF-be, és akkor úgy tudom megmutatni ezeket az illusztrációkat, ahogy használva lesznek. Mert egyébként annyit elárulhatok, hogy videóban lesznek majd használva. Nem lesznek animált elemek, viszont olyan megoldásokban gondolkodtunk, amivel azt a látszatot lehet kelteni, mint hogyha animáltuk volna. Na jó, azt hiszem, hogy most már túl sokat beszéltem, meg úgy általánosságban is, meg túl sokat beszéltem olyan dolgokról, amiket nem mutathatok meg, és tudom, hogy ez kívülről rettentően bosszantó, úgyhogy térjünk is át olyan dolgokra, amit megmutathatok, úgyhogy most csomagoljuk be a maradék, vagy hát címkézzük fel, vagy felcímkézem a maradék mini füzetet. Azt hiszem, hogy ez nem biztos, hogy feltétlenül az én napom, mert semmit nem találok, alig bírom megfogalmazni a mondataimat, és anélkül kapcsol be a telefonom kamerája, hogy én bekapcsolnám. Most is magától indított el a felvételt. Na mindegy, csak annyit akartam mondani, hogy végül egy kicsit tovább molyoltam még azzal az illusztrációs feladattal, amiről meséltem délután. Úgyhogy időközben hazaért az emberem, elmentünk bevásárolni. Hát már ránk is sötétedett, mondjuk még csak 7:30 van, szóval, hogy ősz van, úgyhogy ez annyira nem meglepő. Úgyhogy a mai napra már elteszem a feladatlistámat, meg elteszem a munkákat. Egyébként megérkezett, vagyis az ember meghozta az árlistámat a nyomdával, úgyhogy ezt majd holnap fogom kivágni, meg belerakni a keretbe, meg belerakni a vásáros csomagba. És szerintem este olvasni fogok, mert mostanában így szoktam levezetni a napoknak a végét, hogy oda kucorodok a kanapéra, hogyha kedvem van, akkor csinálok egy teát,
gyújtok egy kis gyertyát, ilyenkor jól esnek az ilyen édes kisebb illatok. Holnap reggel maradjunk annyiba, hogy délelőtt újra jelentkezem. Tegnap végére értem az olvasmányomnak, a Harry Potter 5. részét olvastam éppen. Néha szükségem van ilyen komfortos olvasmányokra is. Aztán még az este folyamán kifestettem a körmöm, mert már egy kicsit meg volt kopva az előző festés, pedig igyekeztem nagyon vigyázni rá. Meg hajat is mostam, úgyhogy még valamit kezdenem kell a fejemmel, hogy a fotózáson értelmesen nézzek ki. És hát ugye a tegnapi listámról, a mai listámra a fürdőszobatakarítás, illetve ezek a hangulat és háttérképek a weboldalamra kerültek át. Hát a fürdőtakarítás az még egy picit tolódik, mert miután megpróbáltam magamat észhez téríteni és összeszedni a gondolataimat, nekiálltam hangulat és háttérképeket készíteni, de nem biztos, hogy túl eredményes volt a folyamat. Nagyon káoszosan álltam hozzá, nem igazán szedtem össze rendesen a dolgokat, amiket szeretnék a képeken látni, pedig gyűjtöttem inspirációt Pinterest táblán, meg így tudtam, hogy mit szeretnék, de valahogy most nem akartak összeállni a jó kompozíciók, meg nem nagyon sikerült úgy, ahogy szeretném, úgyhogy néhány kép lehet, hogy használható lesz, de kell majd még egy kört futni ezzel. Viszont most dél van, és 2-re beszéltük meg a találkozót a fotósommal, úgyhogy muszáj összeszednem magam, már olyan értelemben, hogy megcsinálni a hajamat, meg kisminkelni magam, már amennyire én sminkelni szoktam, ebédelni is szeretnénk még, illetve hát most úgy néz ki az íróasztalom, meg a nappali, mint hogyha felrobbantottam volna, vagy felrobbantottuk volna. Erről azért nem csak én tehetek, mert a férjem is tevékenykedett itt, de hát nem mindegy, ez egy élettér. És hát az történt, hogy az összeszedetlenségem íjére a pontot azt tette fel, hogy tegnap tök ügyesen összeszedegettem, hogy mik azok a dolgok, amiket szeretnék elvinni a fotózásra, csak azzal nem számoltam, hogy ha én ma délelőtt még ilyen hangulatképeket szeretnék csinálni a weboldalamra, akkor ugyanazokat az eszközöket kell majd hozzá használnom. Úgyhogy ezt a csími kis dobozt, ezt megbontottam, úgyhogy most csinálok magamnak egy kis dupla munkát, és újra összeválogatok mindent, amit vinni szeretnék a fotózásra. Aztán megpróbálom összeszedni magam, és
nagyon remélem, hogy délután, főleg leginkább annak köszönhetően, hogy nem csak rám lesz bízva az egész folyamat, jobb eredményt fogunk elérni, mint amit ezen a délelőttön sikerült produkálnom. Azt hiszem, sikerült kihozni magamból a maximumot. Hát legalábbis, ami a kinézetemet illeti. Úgyhogy indulunk fotózni! Most megmutatom, hogy milyen az, amit igazából festik, hogy ez hogy néz ki. Meg tovább. Milyen? Akkor maradjunk. Na, most mindkettőtök lába benne van. Hogy? Eddig arrébb már nem tudom rakni. Elmenjünk? Zavarunk? Nem. Engem nem zavart, hogy benne van a lábatok. Mind a ketten itt van, most akkor jobbik tartott. Fegyvert tartott a fejemhez reggel. Aki a 2000-es években volt tínédzser, azt tudja, hogy kell összefordítani a lábfejét. Na, ne rám figyelj! Meditálás. Most olyan 5 óra körül jár az idő, most végeztünk a fotózással, tök jó volt, és innen is köszönöm szépen Pistinek a kitartását, a türelmét, meg a kreatív ötleteit, amivel hozzátett az enyémhez, úgyhogy szerintem nagyon szuper eredmények születtek, még csak a kamerán keresztül láttam a képeket, a nyers képeket, de majd izgatottan várom, hogy mi lesz a végeredmény, meg az a megegyezésünk született, hogy végül is én fogom utómunkázni magamnak a képeket, mert hogy én tudom, hogy mit szeretnék, mire szánom őket, úgyhogy majd ez is az én feladatom lesz, úgyhogy valószínűleg majd kicsit hamarabb fogok tudni mutatni részleteket belőle. Feladataimból a fürdőszoba takarítás még mindig vár rám, de ezt szerintem még most megcsinálom. Kivágom végre az árlistát, meg berakom a keretbe, és akkor a vásáros pak is teljesen kész lesz, és akkor utána szabad foglalkozás, valószínűleg vagy rajzolok, vagy
még nem vagyok biztos benne, hogy bele szeretnék kezdeni a 6. Harry Potter könyvbe, mert nem folyamatosan olvasom, hanem könyvek között olvasom, viszont most több kedvem van valami mást olvasni, csak ahhoz meg el kellene majd menni a könyvtárba. Na mindegy, ez legyen majd a jövő hétnek a dilemmája, úgyhogy lehet, hogy ma este nem olvasok, hanem picit rajzolni fogok, meg filmezni fogunk este, és aztán igyekszem minél korábban lefeküdni aludni, mert holnap hajnalán kell kelni, hogy reggel 8 körül odaérjünk Szegedre, hogy bőven legyen idő kipakolni, meg elrendezgetni az asztalt, mielőtt kezdődik a vásár. Úgyhogy szerintem ilyen beszélgetésen ma már nem fogok bejelentkezni, de azért majd igyekszem néhány hangulatvágóképet készíteni arról, hogy mi történik, mit csinálok. Eljött az ideje, hogy lezárjam ezt a hétvégi vlog videót, ugyanis vasárnap délután van, nemrég értünk haza Szegedről, Bödönpiacról. Nagyon jól éreztem magamat, szép dolgokat láttam, illetve nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki vásárolt tőlem, vagy csak annyira odalépett az asztalomhoz, hogy megcsodálja és megdicsérje a termékeimet. Ez mind nagyon-nagyon jól esett.
legközelebb is menni fogok, még egyszer még biztos, hogy menni fogok idén Bödön piacra. Jelenleg október végéig látom az eseményeket, 27-én vasárnap leszek újra megtalálható. Viszont sokkal hamarabb, október 6-án szintén vasárnap Budapesten a Kiskert piacon is fogok ugyanezzel a termékpalettával majd jelentkezni, illetve még szervezés alatt van egy másik budapesti vásár is az október hónapban, az majd egy hétköznapi időpont lesz. Ha valakit esetleg érdekel, hogy hol fogok felbukkanni én, illetve a termékeim személyesen az ország különböző pontjain, kis piacokon, vásárokon, akkor kövessetek Instagramon, mert ott mindig frissen tájékoztatok mindenkit, hogy hol leszek elérhető, vagy a termékeim hol lesznek éppen aktuálisan elérhetőek. Van egy naptár rendelésem folyamatban, amiről nem nagyon mutogattam semmit helytelenül ebben a vlogban, ennyit rólam meg a marketingről, viszont ha valakinek felkeltettem csak ebből az érdeklődését, hogy naptár, akkor lent a leírásba rakok linket az előrendelésről, illetve az előrendelésen is, de külön is rakok egy linket, ahol megtekinthető, hogy hogyan fog kinézni ez a naptár, amit 2025-re készítettem. Most idén úgy döntöttem, hogy előrendeléssel lehet majd hozzájutni. Azt hiszem, minden fontosat elmondtam. Hogyha valaki csak azért maradt velem, hogy megtudja, akkor megnyugtatnám, hogy a fürdőszoba is kitakarításra került tegnap este, úgyhogy minden fontos tételt kipipáltam a hétvégi teendőlistámról. Most még valószínűleg egy picit leátározni fogok, aztán ha lesz energiám, akkor még lehet, hogy rajzolok, de inkább a pihenés felé fog tendálni majd ez az estém, mert holnap ismételten kezdődik egy munkahét, és nem lesz időm pihenős hétfőt tartani. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. Találkozzunk legközelebb egy következő videóban. Megint elindult, hát nem hiszem el.